kedvesek fölállni. Hát a Pistit ismeritek, hál' Istennek a kisfiú vezetett, ezért voltak ilyen sikeresek. Pistivel még szerintem fönt lennének a pályán valahol. Mai nap második helyezettje a gyerek kategóriában Fuchs Bence. Nézzétek meg, milyen óriás emberek, meg a dobogóval is milyen óriások. És a jövő nemzedék mai győztesei Vida öcsi és Pityu. Köszönöm szépen egyébként, hogy megtapsoljátok, és majd a vége felé is tartsom ki a taps. Nagy tapsot kérnénk szépen, nagy mosolyt a Facebook gyanús fotókhoz. Én már látom, hogy ti szerepelni fogtok, ha lehet, akkor nem a police.hu, hanem az frt.hu oldalon majd. Gratulálunk! A legszebb kategóriával folytatnám. A legszebb kategória harmadik helyezettjei Gombás Viktória és Takács Vera, azaz a női kategória. Aranyból van. És a második helyzetnek már két vannak a dobogón, Takács Vera és Gombás Viktória. Pont benne van a képtől. Ja, hagyjad, mindegy, maradjatok. Ne, csak oda akartam. Úgy látom, hogy még a rajtszámot is tükrözi. Reggel megkapták a rajtszámot, és itt már meg is csinálták a pólót hozzá. A kategória győztesei Radó Edina és Radó István. Köszönöm szépen. Kérnénk szépen még egy nagy tapsot, és akik átvették a díjat, nem menjetek messzire, tapsoljuk meg, tiszteljük meg a többieket is. Köszönöm szépen. H1-es kategória második helyezettjeit szólítom, Somogyi Zoltán, Gáspár Zoltán. Köszönjük szépen. Megérdemlik a nagyobb tapsot, aranyosak vagytok, hogy segítitek a nagy tapsal őket. Kategória győztese Kovács Péter, Koko és Bozsár Szilvia. Petike, itt vagy még? Jól van? Meg vagy. Ó, mert harmadik, negyedik körben nem ment a Petike, megijedtem, hogy haza kell menni dolgozni, vagy a fesztiválon kell felvonni, vagy valami. Még egy nagy tapsot kérnénk szépen a H1-eseknek, és győztesek. Közben szólítom a H2-es. H2-es. Szeretnék mondani, hogy ezt a második helyet Gál Jöcsi emlékének szeretném adni, aki ma lenne 49 éves. Nagy tapsot kérnénk szépen, remélem, hogy hallottam mindenkit, állottának, ajánlották föl. Díjat az ő tiszteletére, köszönjük, megtisztelő. H2-es kategória második helyzetjei Tóth József és Ungár Sándor. Hát másodikat. H2-es kategória győztesei Berecki Péter és Grünwald Tamás. Kérnék szépen még egy nagy tapsot a H2-eseknek, mosoly, tudjátok, nem kapcsolók, készülnek a nagyon rossz fotók. A 3-as kategóriánk kimaradt valamiért, ugyanis nem volt egyetlen egy olyan autó sem, ami H3-ban indult volna. Viszont a H4-es kategóriában többen is voltak. Harmadik helyzet Béres János, egy pillanat, Ügyikém, gyere segíts! Jaj, Janikám, állj föl! Ügyi adja át, aki legtöbbször itt szokott lenni, nem akárhogy, tehát mint bajnokként, visszajáró bajnokként segít átadni a díjat. Köszönöm szépen! Korikám, gyere, légy kedves, itt vagy te is. Ő is ki szokott segíteni minket. Második helyzet H4-ben Gajdácsi Z. Ákos és Kása Ferenc. Kori, gyere, segíts átadni egyébként Ügyinek az ikertestvére. És a H4-es kategória győztese Bütyi. Formulás dolog.
hogy nagy tapasztalat. Őket is H5-ös kategória, harmadik helyzetje Szendrei Péter és Szendrei Endre. Hát ők már a H5-ösök, azaz a ladások. Kategória második helyzet, Barabás Olivér. Közben én szólítom a kategória győzteseit, Gild Robert és Kacsor Erika. Megsüntetjetek még kitartásokat sokkal. Van még pár kategóriánk, és pár tapsunk, és pár sellegünk, szétosztjuk. Nagy tapsot kérnénk szépen a H5-ösöknek, nagyon ügyesek voltak ők is. És akkor Jani visszajött segíteni nekünk a díjátadásba. H6-os kategória, harmadik helyzet, Nagy Varga Géza és Kórodi András. H6-os kategória, második helyzet, Kori. Na és a kategória győztese, Kólik Sándor, aki egy nyaralást és egy fitness edzést hagyott ki direkt ezért. Na nem biztos, hogy a fitness kihagyja, de a nyaralást kihagyja. Nagy tapsot kérnénk szépen a H6-osoknak. H7-es kategóriával folytatnánk. Harmadik helyzet. Ellenőriztem Kovács Sándor és Sovák Imre. H7-es kategória második helyzetjét szólítom Somogyi András és Csaplár Géza. Na és a H7-es kategória mai győztesei, Turák László, Turák László és Iványi Norbert, majdnem rosszul bekevertem az a végére. Tehát a mai H7-es kategória győztesei, Turák László és Iványi Norbert. Nagy tapsot kérnénk szépen, ügyesek voltak ma is. Köszönöm szépen. H8-as kategória, harmadik helyzetjei ifjú Erdei Péter és Izsák József. Tehát ők a harmadik helyzettek. Második helyzettek Erdei Péter és Izsák József. Hát szinte Pater közben is nekem. Majdnem mondtam egyébként. Na és akkor, hogy a családok belé maradjon, a H8-as kategória győztese Izsák József és Erdei Péter. Hát jól megkeverték itt a családban, mindenki vezetett, mindenki üt, mindenki vele. Én annak örülök, hogy jó voltak és hogy jól érezték magukat. Igen, a fejét mit csúbítsóra jól vezetett. Van még kategóriánk, még egy kis türelmet kérek tőletek. A H11-es kategória második helyzetjei Szendrei Péter és Szendrei Endre. H11-es kategória győztesei Horváth Attila és Lehőr Zsuzsanna. Kérnék szépen egy nagy tapsot a H11-es, azaz a legnagyobb ladásoknak megérdemlik. És a mai nap egyetlen egy díjai, maradék díjai, a legmagasabb díjai, a mai nap abszolútjai, akik a leges-leges leggyorsabbak voltak. Nagy tapsot kérnék szépen, a harmadik helyzetnek Pütyinek. Mai nap abszolút harmadikja Pütyi. Mert bronzával tagrajszik. Ő a
az a tag, aki harmadik lett. És az a tag, aki második lett, Kori. A mai nap abszolút második helyzetje Kori. És az a tagos, aki ma első lett, abszolút első, Pólik Sándor. A fekete bárány! Ha nem fog elverni, akkor esetleg! Nagy tapsot kérnék a mai nap abszolútjainak, nagy tapsot kérek magatoknak, nagyon ügyesek voltatok, mindenki nagyon ügyes volt. Köszönjük szépen az időjárásnak, hogy nem az a kánikula volt, illetve nem a 60-70 centis hó. Köszönjük, és mindenkinek dolgozzon a napelem.